bizonyos körülmények közt nagy hatással vannak ránk a természetszellemek. A vidék természetszellemeit voltaképp a környék őslakóinak tekinthetjük, akiket egyes helyekről az emberek beözönlése kergetett el, akárcsak a vadállatokat. A természetszellemek éppen úgy, mint a vadállatok, elkerülik a nagyvárosokat és az olyan helyeket, ahol az emberek leginkább összesereglenek. Az ilyen helyeken az ő befolyásuk alig számít. De a csendes vidékeken, erdőben, mezőn, hegyen, völgyön vagy kint a tengeren állandóan vannak természetszellemek, és bár ritkán mutatkoznak, befolyásuk erős és mindent átható, mint ahogy az ibolya illata is betölti a levegőt, noha a virág szerényen elrejtőzik a levelek között. Tündérek. Az emberek leginkább a tündéreket ismerik, vagyis azokat a szellemeket, amelyek rendes körülmények között a föld felületén élnek, bár testük éterikus anyagból lévén tetszés szerint a felszín alá is behatolhatnak. Alakjuk számtalan és sokféle, de leggyakrabban emberi formájúak, valamelyest kicsinyítve, rendesen egyik-másik vonásnak vagy végtagnak groteszk túlzásával. Az éterikus anyag plasztikus, és a gondolaterő által könnyen alakítható lévén csaknem minden alakot tetszés szerint felvehetnek, mindazonáltal megvan a maguk határozott formája. Ezt akkor viselik, ha nincs különösebb okuk arra, hogy mást vegyenek magukra, mikor nem kell erőltetni akaratukat, hogy alakjukat megváltoztassák. Megvannak a saját színeik is, amelyek törzsi vagy fajtabeli különbséget jeleznek, csak úgy, mint a madarak eltérő tollazata. Alosztályaik vagy fajaik megszámlálhatatlanok. Az alosztályok egyedei épp annyira különböznek egymástól értelemben és hajlamokban, mint az emberek. A különféle fajok, akár az emberek különböző országokban laknak, és egy fajnak a tagjai általában összetartoznak épp úgy, mint az egy nemzetbeli emberek. Mindenütt találhatók földünk felszínén, hasonlóan a többi természeti birodalmakhoz. Akárcsak a madarak, amelyek némelyikéből kifejlődtek, egyes változataik mindennaposak az egyik országban, s ritkák a másikban, némelyek viszont úgy szóván mindenütt megtalálhatóak. Még egy hasonlóságuk a madarakkal az, hogy a legragyogóbb színezetűek a trópikus vidékeken találhatóak. Magatartásuk az emberekkel szemben. A legtöbb természetszellem nem szereti és elkerüli az embereket, és ezen nem is csodálkozhatunk. Számukra az ember fosztogató démon, aki rombol és ront bárhová megy. Könnyelműen megöli, gyakran borzasztó kínzásokkal mindazokat a szép teremtményeket, amelyeket ők annyira szeretnek. Kivágja a fákat, letapossa a füvet, letépi a virágokat és gondatlanul eldobja, hogy meghalljanak. A természet gyönyörű vad életét undok tégláival és malterével helyettesíti, a virágok illatát pedig vegyszereinek kártékony gőzeivel és gyárainak mindent beszennyező füstjével nyomja el. Csodáljuk-e hát, hogy a tündérek rémülettel néznek bennünket, és iszonyodva fordulnak el tőlünk, mint ahogy mi is iszonyodva fordulunk el valami mérges, csúszómászó állattól. Nem csak pusztulást hozunk mindarra, amit ők legjobban kedvelnek, hanem legtöbb szokásunk és kipárolgásunk is útállatos nekik. Sokan megmérgezik tiszta levegőjüket az alkohol és a dohány gyűlöletes kigőzölgéseivel, nyugtalan, rendezetlen vágyaink és szenvedélyeink az asztrális áramok állandó forrongását indítják meg, ami zavarja és kínozza őket, és az utálatnak ugyanazt az érzését kelti bennük, amit mi éreznénk, ha egy vödör szennyvizet öntenének ránk. Számukra az átlagember közelében élni annyit tesz, mint szüntelen orkánban lenni, mégpedig olyan orkánban, amely egy pöcegödör felett vonul el. Nem angyalok ők, hogy tökéletes tudásuk legyen, ami tökéletes türelmet szül, csak boldog és általában véve jóindulatú gyermekek, még ez is alig, mert legtöbbjük inkább hasonló a kivételesen okos kis cicához. Ismétlem, csodálkozhatunk-e, ha nem szeretnek, ha nem bíznak bennünk és elkerülnek, mikor
folytonosan sértegetjük az ő legjobb és legmagasabb érzéseiket. Vannak feljegyzések arról, hogy egy-egy a rendesnél is jogtalanabb emberi betolakodás vagy bántás kifejezett megtorlásra bírta őket, és ilyenkor határozott rossz akaratot mutattak. Mellettük szól mindazonáltal az, hogy még az ilyesféle elviselhetetlen kihívások ellenére is ritkák az ilyen esetek, s a betolakodók elűzésének legszokásosabb módszere az, hogy bolonddá teszik. Gyermekes és gyakran bosszantó, de nem komolyan káros csínyeket játszanak vele. Galád örömöt lelnek abban, ha félrevezetik vagy becsapják, ha rossz útra terelik az ingoványon keresztül, ha körben járatják egész éjjel, amikor előre akar jutni, vagy elhitetik vele, hogy palotákat és kastélyokat lát ott, ahol ilyenekről szó sincs. Majdnem minden elhagyatott hegyvidék környékén az egyszerű emberek sok történetet tudnak, amelyek a tündéreknek erről a furcsa jellegzetességéről tanúskodnak. Vízi szellemek. Bármennyire sűrűn laknak is földünk felszínén a tündérek, csak nem mindenütt, ahol nincs ember a közelben, számukat messze felülmúlják a vízi szellemek, a tenger felszínén élő tündérek. Itt épp oly sok változattal találkozunk, mint a szárazföldön. A csendes óceán természetszellemei különböznek az Atlanti óceán lakóitól, a földközi tengeriek pedig megint mások. Azok a típusok, amelyek a trópusi tengerek leírhatatlanul csodás kékjében mutatkoznak, távolról sem hasonlítanak azokhoz, amelyek a mi hideg, szürke északi tengereink habjaiban ugrándoznak. Egészen mások megint a tavak, folyók, vízesések szellemei, mivel ezeknek sokkal több közös vonásuk van a szárazföldi tündérekkel, mint a nyílt tenger nereidáinak. E természetszellemek, mint szárazföldi testvéreik, mindenféle alakúak, de talán leggyakrabban az emberit utánozzák. Általánosságban szólva nagyobb alakokat öltenek, mint az erdők és dombok tündérkéi, ez utóbbiaknak nagy része igen kicsi, míg az embert utánzó tengeri szellem rendesen nem csak formáját, de méreteit is magáévá teszi. Félreértések elkerülése véget szükséges folyvást hangsúlyoznunk e formák proteuszi jellegét. E teremtmények bármelyike, akár a szárazföldön, akár a tengerben vagy a levegőben, tetszés szerint nagyobbá vagy kisebbé teheti magát egy időre, vagy bármilyen tetszés szerinti alakot felvehet. Elméletileg ennek a képességnek nincsenek korlátjai, de a gyakorlatban vannak határai, noha igen tágak. Egy tündér, akinek természetes nagysága 30 cm, kinyújthatná magát egy 180 cm-es embermagasságig, de az erőlködés tekintélyes feszültséggel jár, és néhány percnél tovább nem tartható fenn. Ha magáé helyett más alakot akar ölteni, világosan meg kell azt fogalmaznia, és csak addig tarthatja meg, ameddig elméjét erre összpontosítja. Mihelyt gondolata elkószál, azonnal visszazökken természetes formájába. Igaz, hogy az éterikus anyag a gondolat erejével könnyen alakítható, de természetesen nem engedelmeskedik olyan pillanatnyi gyorsasággal, mint az asztrális anyag. Azt mondhatnók, hogy a mentális anyag valósággal a gondolattal együtt változik, az asztrális anyag pedig olyan gyorsan követi a gondolatot, hogy a közönséges megfigyelő alig lát különbséget. Az éterikus anyagnál azonban könnyen megfigyelhető a növekedés vagy a zsugorodás. A levegő tündére, akinek teste asztrális anyagból van, átszikázik egyik alakból a másikba, az éterikus tündér gyorsan nő vagy fogy, de nem egyik pillanatról a másikra. A szárazföldi tündérek között kevés az óriás, kint a tengeren ellenben úgy látszik egész mindennapi ez a nagyság. A szárazföldiek képzelete gyakran sző emberi ruhadarabokat, így sokan furcsa sapkákban, kartszíjakkal vagy dolmányokban mutatkoznak, a tenger lakói közt azonban sohasem láttam ilyesmit. Úgy látszik, a víz felületén élő tündérek nagy része ki tud emelkedni saját eleméből, és kis távolságra a levegőn át repülni vagy lebegni. Nagy élvezettel játszanak a tomboló habok közt, vagy lovagolnak a hullámtaréjokon.
Nem kerülik oly makacsul az embert, mint a szárazföldi testvéreik, talán azért, mert az embereknek kevesebb alkalma van őket zavarni. Nem mennek nagyon mélyre a felszín alá, semmi esetre sem mélyebbre, mint ahová elér a világosság, úgyhogy mindig van tekintélyes köz az ő birodalmuk és a középmélységek sokkal kevésbé fejlett teremtményeinek birodalma között. A természetszellemek birodalma igen érdekes tanulmányi terület, amelynek eddig csak kevés figyelmet szenteltek. Noha gyakran említik őket az okkult irodalomban, nem hallottam arról, hogy tudományosan is megpróbálkoztak volna osztályzásukkal. Ennek a nagy természeti birodalomnak szüksége volna egy Cuvierre vagy Linnére. De talán, ha lesz több gyakorlott kutatónk, remélhetjük, hogy egyikük vállalja ezt a feladatot, és élete munkájaként megajándékoz bennünket ezeknek a bájos teremtéseknek teljes és részletes természetrajzával.